Nyerj egy Porsét! Az AMTS idei fődíja egy egyedi roadster, mely akár egyetlen belépőért a tiéd lehet. Itt a helyed. Szeptember 25-27 Budapest Hungexpo. Info amts.hu. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. A műsor támogatója a Vasnyakas Kft. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Üdv mindenkinek, sziasztok, itt vagyunk megint. János, kezdjük elveszteni, mert most már délután van egy újabb forgatási napon, hiszen azért tudjátok, hogy nem minden héten járunk ide. Talán szerencse is, mert a János már elvesztettük volna. Így is látszik az arcán, hogy azért már megsütötte a nap, és most már csak így úgy borékol. Két újabb Porséval készültünk nektek. Az egyik... Hiányoltátok, hogy nem volt most már elég Porsche. Igen. Mostában ritka itt a lapnávingban. Van olyan Porséból, hogy elég? Ez egy ilyen filozófiai kérdés. Lehet, hogy soha nincs. Ugye? Hát ez nálad nem kérdés. És az egyik nagyon különleges, a másik meg még jobban. Azért különleges az egyik, amivel kezdeni fogunk, mert ezt az exakt autót lehet megnyerni az AMTS Tuning Show-n. És mégse ezt. Mert direkt azért, hogy ne bántsuk a nyereményautót, ezért más kereke van. Jó. Egy gyönyörű felnikkel, majd nézzétek meg fotókon, sok helyen megjelent. Azokkal a felnikkel, ami a vágóképezve van. A vágóképpen az van, csak Igen. most a menéshez kapott egy kevésbé jól kinéző, de jó gumival rendelkező. Igen. Amit meg lehet nyerni, de ezt már mondtam. de nem a gumikat. A gumikat. Igen. Abroncs. Abroncs. Kerháztól kapta a És pasi. engem sütött meg a nap. Hát jó, engem is. És a másik autó pedig azért lesz különleges, mert volt már ilyesminek tűnő tárgy itt nálunk fehérben, de ez már egy újabb verzió, majd ezt a Csabi, amikor oda jutunk, elmondja. Nagyon sokat várunk a piros szörnyetektől, de először kezdjünk az AMTS nyereményautóval. Ami egy Porsche Boxster S, ugye ez az első generációs Boxster, ugye hát ez még nem annyira merev, mint a második, de aluló ez egy nagyon jó kis autónak számított. Szerintem a mai napig egyébként tök jó, ha valaki csak ilyen olcsó Porsét akar venni, főleg a Boxster S, amilyen ez. 252 lovas, azt hiszem szériában. 3.2-es motor, ugye a 2.7-es az alapmotorja. Így van. Tehát ez 3.2-es, 252, 6 fokozatú váltó, hátulhajt, középmotoros, mit kell még róla tudni. És ugye természetesen az AMTS miatt a Balázsék átépítették, tehát egyrészt a matricázáson is látszik. Viszonylag egyedi. És tényleg tojógumi van rajta. Azon a keréken, amelyikkel. Ezen is. Ez a Toyo R888R típusú, amit egyébként pályanapokra nagyon ajánlok, mert ez egy tök jó ilyen személyzeti gumia van, és most kiderül, hogy ezen a kocsin mennyire fog jó lenni, de bízunk benne, hogy igen. És hát ugye más színű az üléshúzat, más színű az autó, tehát ugye erről mindig van egy komplett forgatás a garázsban. Erről szerintem forogtunk is, tehát igen. Ilyen március környékén, hogyha garást visszanézitek, amikor még először is terveztük az AMTS, nem másodszor, akkor bemutatta Jani részletesen ezt az autót. Általában mindig szétszedik teljesen, mostanában egy bevásárlócentrumban, és akkor utána a Balázs megálmod egy koncepciót, és az alapján visszaépítik az autókat. Hát ez született, nem ezekkel a kerekekkel, de most a kerekek miatt még gyorsabb lesz. Csabi, mit vársz tőle, mielőtt játszunk? Nagyon kíváncsi vagyok, hogy ez a korosztályú autó mit tud. Én a játszós autókhoz hasonlítanám, tehát az ilyen Mazda MX-5-ökhöz, mert mindig az volt nekünk a kérdés, hogy melyik a jobb játszós autó, egy ilyen valamilyen NABCD MX-5-ös, vagy esetleg egy ilyen. Nyilván ez egy picit árban talán magasabb kategória, de mégis teljesítményben is, úgyhogy én arra vagyok inkább kíváncsi, hogy azokhoz képest hol van. Játsszuk le, urak, és aztán kezdhetünk is. Megyek én. Bemelegítem a gumit, Janninak is legyen. Kis medve. Állj, üljetek csak ott az árnyékba kényelmesen. Hát engem mondjuk süt a nap hátulról, tehát... De hogy elmondjuk értelmesen is, az Abroncs kereskedőháztól kaptuk a gumikat pluszba. Hát mondjuk ennél csodásabb nyereményt, hogy valaki, aki kilátogat az AMTS-re, megnyerheti ezt a kocsit. 3 kérdésre válaszolva, igen, nem kell ennél csodásabb nyeremény, igen. Mondanám, hogy ez is 3 ajtós, tehát simán beférek.
A széket csak magam mellé tudom rakni, tehát ez egy személyes autóként tud nekem üzemelni. De ezekből ugye van automata, tehát... Ha nekem mondod, tudom, hogy van. Jó hangja van. Szépen támaszkodik rajta. 100? 104. Az egy ilyen átlagos, az nem rossz. Úgy nézzük, hogy az 252 lovas autó, nem ja, 400. Mondjuk nem, igen, 500 lóerős autókhoz hasonlítom, igen. Tehát. Szép bizony. Szép bizony. Kíváncsi vagyok, mit tud. Sokör 48055, összidő 1:38:45. Az a 48.0 az nem rossz. Az azért nem, mert hogy van egy Cayman-esünk 48059-el, azaz 4000-del mögött. De az ugye egy generációval utáni Cayman. Igen? Tehát az ugye az már 280 lovas. Vagy akkor 200, pláne nem rossz. Nem, a Caymanban már 295 lovas volt a 3-4-es blokk. Akkor pláne nem rossz, mert ugye annál is gyorsabb 4000-del. ...48.0 és ezredekkel konkrétan egészen pontosan 4000-del gyorsabb, mint a Cayman-es. Az egy nagyon jó idő. Az egy nagyon-nagyon jó idő. El kell mondani, hogy iszonyat jó fog a gumi. Azt azért hozzá kell tenni. Tehát ugye ez a vadi új semi-slick, amit mondtunk, elképesztően jól tapad, de az autó is nagyon jó, úgyhogy én veszek néhány belépőt, úgy döntöttem. Tök jó. Tök jó. Én megkaptam a választ, hogy Mazda, NABCD vagy Boxster. János, nézzük, hogy te mit hozol ki belőle. Figyelj, ezt az autót is tök jó vezetni. Rendesen, kéziváltó, visszaváltásnál kis gázfrös, gyönyörűen veszi. Nekem nagyon tetszett. Elképesztően sűrű a tábla. De az, hogy ilyen jó időt lehet ezzel menni, engem megdöbbent, pozitív. Én nem gondoltam. Én 49-es időre számítottam, tehát ez 48.0, ez nagyon bőven alatta van annak, mint amit vártam tőle. És nagyon jó hangja van. Annyira élvezhető. Úgyhogy hát játszatok sokat, mert ezt megéri megnyerni, azt hiszem. Én a rajtnál nem erőltettem, próbáltam, ugye tapasztaltuk, hogy a kuplungok nem mindig... Nem szeretik annyira, igen. Próbáltam finoman, de így is elindult. 66. Mennyi volt az imént? Igen, 60. Az én óvatosan indultam, hogy a kuplunggal ne legyen gubanc. Nagyon. Meg 1-2 millió. Figyelj,
a motorja, meg 102, semmi. neked 104 volt, és nem füstöl a motorja semmi. Semmi. Tökéletesen teszi a dolgát. Abszolút. Igen? Sokkal lelakott, ami már ilyen idős, nem? Hát csak az, arra ráköltesz még akármennyit. Így van. Na lássuk. Első kör 48.536, Tenyértem. összidő 1.31, 4.35. Maradt a te 48 nullád. És egyébként két körön is a Corvette C7 Z06 mögött van, csak ott már nem ezredekre, hanem 8 tizedre, 8 századra. És a Cayman S-t egyébként két körön is megverted egy tizeddel. Bomba. Igen, igen, tényleg. Lehet még kapni Leállítsam? egyet? Leállítsam? Szerintem elfogyott. Egy féllel lassabb voltál, mint Csabi, de azt láttuk, hogy a te köröd is nagyon rendben van. Például a rajtod az egyébként jobb volt kilométer per órában, innen amit láttunk, mert ugye Csabi óvatosabban rajtolt. Úgyhogy milyen a kör? Szerintem igazából azt hiányzott, hogy talán meg is bántom, hogy nem mentem el melegítőkörre, mert az első pár kanyarban meglepődtem, hogy mennyire befordult, tehát ott bőven maradt. Igen. Tehát, hogy utána jöttem rá, hogy ezt még bátrabban. Ugye ez a gumi nagyon fog. Úgyhogy, de tök jó a kocsi, tényleg egy nagyon pici túlkormányzottsággal bedobod a kanyarba, akkor még nagyon gyorsan stabilizálódik, és utána megint a gázzal, megint pici túlkormányzottságba ki lehet gyorsítani, úgyhogy szenzációsan lehet vele menni. Nem egy lóerő háború, de szerintem, ha valaki nem versenyezni, akkor ez is pont elég teljesítmény. Hát meg ebbe a kategóriában nem is a lóerőháborút kerestük. Hát meg én sokszor ugye szoktam mondani a másik műsorban, hogy én eleve 300 lóerő fölött külön jogsihoz kötném, hogy az emberek menjenek. Most ez a 252 is, ez most egy jó kezelhető, marha gyors, utcán ez bőven nagyon gyors, úgyhogy nagyon kellemes autó. Akkor ugorjunk át a még kellemesebbre, egy másodperc, és folytatjuk a GT4-essel. Támogatónk a Makma. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatónk az Xperion Kft. A műsor támogatója a Vasnyakas Kft. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Na, akkor ugorjunk át a GT4-esre. Mi a különbség a fehérhez képest, hiszen azért mentünk ilyennel, méghozzá nem is rosszul. Enyém. És nem fehér, hanem piros. Ennyi. Nem, Igen, tudom, nem. hogy van ennél sokkal több Van különbség. ennél sokkal több, ez már a 718 Cayman GT4, ebben már a motor is erősebb, ugye a 4 literes 425 lóerős, ez a legfőbb különbsége alapvetően, ugye, mert abban még a 3.8-as motor volt 385 lóerővel, egyébként ez is ugye egy kéziváltó, stb. Ez az autó nem teljesen széria, mert Ezt így kimondtam. elől egy toronycsapágy ki van cserélve, meg a futóműben is van egy-két más állítás, tehát elvileg még inkább pályára van optimalizálva, mert a tulaj többet használja pályán, úgyhogy még inkább arra van ráfeszítve az autó, de motorikusan, váltóban, ilyesmiben minden beszérje. Nagyon jó. Egyébként kellően sátánista időeredményt értünk el a te autóddal, mert az egy 46.666. János, te mit vársz, hogy ennél az időnél mennyivel lehet jobbat futni? Ugye az elmúlt időszakban voltak itt csodák, meg lesznek is. Nem tudom, hogy ez mekkora lépcső ugye az előd modellhez képest, mert ez a teljesítménykülönbség szerintem nem egy olyan húha. A Csabi autóján ugye akkor a kuplunggal volt gondunk, és emiatt nem lett egy acélos az a kör, tehát szerintem abban maradt, és emiatt merem azt mondani, hogy ez biztos egy gyorsabb. De mondjuk 45-tel tud kezdődni az idő, vagy azért arra ne számítson? Kb. Oda kéne, hogy kellene tudni. Kéne.
Jó, akkor játszátok le, és akkor nézzük meg, mert azért a 45-tel kezdődik, az fájdalmas már. Megyek én. Jó, melegítsd meg. Jaj. Jaj. Minden gombot nyomjál meg, azt mondta a tulaj. Minden gombot nyomjál meg. Micsoda tanácsok, szeretem ezt. Elképesztően menő a fék, meg az egész felnézet, meg kőcsavar, tehát tényleg látszik, hogy ugye a fék se a széria rajta. De. Én úgy tudom, hogy kapról van, ha minden igaz. Igen? Aha. Akkor lehet. Én mintha azt mondtam volna, tehát hogy tényleg nagyon odafigyelt, hogy minden, ami ahhoz szükséges, hogy pályán jól teljesítsen, hát azokhoz igen, ő sokat megy vele pályán, úgyhogy kipufogó. Megváltozott a hangja neki. Egy gomb megvan. Fröccsös legyen, minden van. Nagyon vad, olyan tényleg, hogy versenyautónak tűnik. Hát reméljük. Figyelj, elől nagyobb dőlése van, mint a szériának, és azért az sokat segítne. Amikor az enyémmel mentünk itt, akkor... Jó. 69, ha jól látom. Igen. Akkor ott az elejével is volt bajunk, hogy nem fordult be rendesen? Igen, nem melegítettük meg rendesen, Aha. nem fordult be rendesen, úgyhogy az nem volt igazán jó kör, az igazság. Aha. Úgyhogy... Meg nekem az akkor kicsit bántásnak tűnt a kuplung. A kuplunggal. Nem nézett ki jól. Na mindegy, nem foglalkozunk ilyennel, megyünk ahogy Most tudunk. erre koncentrálok, hogy ez minél jobb, és hát úgy van, hogy mintha a sikán nem lett volna ott, olyan gyorsan jön át. Tehát, hogy az van, hogy látszik, hogy a futóműve is mennyire rendben van. Ott picit még csúszott Mozog a neki még, igen, majd nálad lesz itt a lehetőség. Késő Magdász és 100? 8? 108. 8. Ez nem. Az nem rossz egyébként. Hát 12-15 kéne több. volt a... Igen? Ugye nagyon hosszúak a fokozatok, tehát lehet, hogy még a 2-es is néhol túl hosszú. Most Aha. 1-es nem lehet. Nem, De- csak hogy visszaesik nagyon, és azért nem tudsz rendesen kijönni a kanyarból. Mondjuk azért rálép a gázra és csúszik a hátulja. Igen, tehát lehet, hogy azért nem is lehet korábban rálépni nagyon sokkal. Igen. Hol voltunk? 46. 46-666, ezért voltam egy kicsit előbbre, hogy hát ha valami. Első kör 45-9-50, összidő 1-26-6-15. Hát az másfél tizedre van az R8-tól csak elmaradva, mondanám, a második R8 idejétől. És a Fábia R5 egyik idejét És az megcip. első Fábia R5 idejét megveri, meg a hangyászt. Igen. Igen. És nincs messze a Cabrio GTS Porsche-tól. Igen, konkrétan. 2 tized. 2 tized. Vagy igen. 1 tized. 9, úgyhogy 2. 2 tizedre. Az nagyon jó, így elsőre is. Az akkor... Azt még kiegyenesíted egy kicsit, és akkor nagyon szép lesz. Gurugatni akarnám. Jól áll neked. Jó, bizony. Szerintem ez nincs ember, akinek ne állna jól. Ja. 45-950 kedves János, úgyhogy 7 tizeddel gyorsabb, mint amit mentetek az előzővel, de megveri az első Fábia R5 időt, meg megveri többek között például a hangyászt is, úgyhogy azért ez már egy eléggé mérvadó idő. Milyen volt? Nem vagyok vele annyira elégedett, túl darabos volt az egész, aztán hogy melegedett, kezdett összeállni, de az első köröm szerintem eléggé ilyen, hát küzdős lett, mondjuk így. Aha. Pontosnak nem mondanám. Az első autó, amiben menet közben futóművet állítottam. Igen? Aha, mert annyira pattogtam, hogy egy-két helyen elpattogtam oda, ahol nem szerettem volna, és akkor gyorsan Leraktad lágyra. legyúltam, hogy inkább legyen. És úgy jobb lett egy picivel. Például ide is másodikra már lágyan be tudtam fordulni, elsőre nem. Tehát, hogy
azért ebben még volt bőven. Azért mentem egy pluszkört, hogy hát ha még tovább melegítem a gumit, az használ valamit. Talán jobb lett még egy hajszárnyival, de nem tudom, kicsit túl pattogós volt nekem az érzés. Most a második körre már jobb lett, de... Csabi. És a rajtnál kuplunk? Azt próbáltam nagyon, ugye a sajátomból kiindulva nagyon viccesen elindulni. Szerintem ez túl lassú lett így, de valahogy azt éreztem, hogy ha bátrabban nyomod, akkor meg az sok lesz neki. Állítsd magadra, Csabi, és akkor nézzük meg, hogy főleg most neked már még jobban fog tapadni a hátulja. Igen. És ez egy 29. idő egyébként most azért. Szerintem, ha összeáll, akkor ez tud lenni még 45 eleje is. Én is arra számítok egyébként. Két körön pedig megveri a Golf tuningot. M5 Competition mögött van milliméterekkel. Két körön megver olyan autókat, amik előtte vannak egy körön, egy 3-4-et, úgyhogy látszik, hogy akkor az új körbemeneted az jó volt. Egyébként izé volt 105-tel mentél talán? Igen, de nem kell telemelnem úgy nagyon, csak éppen tartott gázzal, igen. Nem az a... De egész jó lendülettel, meg utána balos meg volt, de utána is azt érezettem, hogy nagyon pattogott, és akkor utána kapcsoltam át. A sikán kifejezetten rossz volt vele pattogva. Pedig azt néztem pont, hogy azzal, hogy főleg a másodiknál, hogy olyan nem annyira szépen jött át, hogy másodikra már a lágyjal mentem rá. Igen, hogy azon viszont ilyen, mintha ott se lett volna a sikán nagyjából. Elsőre átpattogtam, és rossz helyre pattogtam. Jaj, letásítottam, balz. Még tudnék rajta állítgatni, de jó. Én úgy mondanám, hogy most leszel majd szarba. Tehát még most van 1 perc 30-ad. Az a baj, hogy az R8-on nem mennénk jobb időt. Hát már nem lehet jobb. Erősebb lenne, csak gumikért. Igen, már nem tudod levinni, igen. Jobb egy kicsit, mint a tiéd, mert a tiéd az valami 60 valahányas érték volt csak. Úgyhogy bőven jobb volt a rajtja. Ilyen messziről nem nagyon lehet megkülönböztetni 911 vagy mi, nem? Tehát csak így inkább azt csak mondom, az hogy látod. A régi Cayman-tól nem tudod megkülönböztetni. Én a 911-et azért láttam, de a régi Cayman-nak a tetőjével ugyanúgy megvan. Ott én is megcsúsztam, vagy ő is. Száz 109, igen. Neked meg azt hiszem talán 105 volt minimum a belépési sebessége. Igen. Sumi is bízott annól a Solbergben. Micsoda? Szétverte a kamerát a kavicsal, meg mindennel, meg a Sumit is majdnem, csak ott beugrott utána valami árokba. Kicsit kuplungszava van. Na, hallgassuk. Hát, ha tudod faragni még valamit. Hát biztos szerintem, hogy faragod. Azt mondjuk a rajtja sokkal jobb volt, mint a tiéd, igen. Első kör 45-703, összidő 1:26-5:87-es. Igen, R8 még a Tuning Golf, meg a Cabrio GTS. Monster Kart mögött minimálissal. Igen, még 3 hely. Aha. Igen. 45-703, úgyhogy még 2,5 tudtál faragni, és ez egyébként 3 helyet jelentett, úgyhogy még többek között a Cabrio GTS 911-et is egy picivel meg tudtad fogni, mert annak 744-e van. Úgyhogy
A Trabant Proto meg a Monster Kart vannak most előtte. Trabant még megver. Igen. Hát a slalom Trabant, de hát hiába csak 1,5, de ez egy nagy lélektani lépés. Pedig nem voltam egyáltalán elégedett. A rajt jobb volt, viszont azért az megcsinálta kicsit a kuplungot. Jó lesz, út hazafele már nem érzed. Van benne tapasztalata. Viszont utána nagyon sokat mozgott a hátulja nekem, de az eleje az tök jó, pontosan oda megy, ahova kell, viszont a hátulja nagyon lobogós volt, és a második körömben is pont az volt, hogy túl sokat csúszik a hátulja. Tehát itt még kigyorsítani se lehetett, belebicskázott. Nincs meg benne, úgyhogy az eleje annyival jobb lett, hogy most a hátulja gyenge egy kicsit, én úgy érzem, ezzel a gumival. Lehet, hogy slickkel jobb az egyensúly, nem tudom, de ezzel a gumival most túl jó az eleje a hátuljához. Csodálatos konklúzió, de azért azt gondolom, hogy megint remek eredményeket hoztunk. Jövő héten újra találkozunk. Kéne ugyanez az eleje egy másik kocsi hátuljával. Ezekkel így délután már egyre nehezebb. Kövessetek bennünket Facebookon, Instán, YouTube-on. Sziasztok! A fiúk teljesítménye az AMTS-es Porsche-val elég váltakozó, az értékek is megoszlanak kettejük között. Csabi éri el minimális különbséggel 3,1 másodperc alatt a 60-as tempónkat, és az első körben ő teljesít valamivel jobban. A rajtban Jani alatt 0,73 G-s gyorsulást mérünk. Az egyenesben mindkét pilóta felváltása lassúra sikeredik. A Boxster váltókkal már korábban is volt gondjuk, főleg Janinak. A sikán utáni kanyarban kifizetődőnek látszik Csabi szűkebb kanyarvétele, ezek szerint a Porsche gumiai az erősségek közé tartoznak. A célegyenesig épp hogy nem éri el egyikőjük sem a 100 km/h. A második kört mindketten elég bátran kezdik, Csabi nem kevesebb, mint 116 km/h-val fordul az első kanyarokban. Az egyenes végén szintén Csabi éri el a maximális sebességünket, ami ennél az autónál 118,34 km/h. Ezen adás autói most Csabinak kedveztek. A Cayman GT4-jel a maximális gyorsulási erőt leszámítva minden értéket ő birtokol. A rajt után 2,51 másodperc alatt eléri a 60-as tempót, és egészen 92 km/h-ig gyorsul. Jani alatt a rajtban 0,85 G-t mérünk, de Csabi sem marad el sokkal, az ő értéke 0,78 G. Csabi minden valamire való egyenes szakaszon eléri a 90 km/h-t. A célegyenes 101 km/h-val lépi át. Csabi maximális sebessége az első kanyarok között 124 km/h a fehér aszfalton. Míg az egyenes végére 128,95 km/h-ig gyorsul, majd 0,98 G-s erővel lassul. A maximális oldalgyorsulás szintén magas, 1,56 G. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.